Sziasztok! Ma egy kínai damilost fogunk javítani, egy Procraftot. A berántójával van probléma, nagyon jól megy. Az egy problémája van, hogy csúszik át a berántó, és nem mindig forgatja meg rendesen a főtengelyt, hogy a motor tudjon elindulni. Szétszedjük együtt, vettem hozzá egy cserealkatrészt, az persze nem talál, de viszont a belét azt szétszedjük, és beleműtsük a gyári alkatrészbe. Az van megkopva, az a fehér, és a kutyákban nem kapaszkodik rendesen bele, úgyhogy nem fordul át rendesen a főtengely. Na, szedjük szét. Csavarokra vigyázzunk, hogy ne hullassuk el. Mindjárt meglássátok, hogy muszáj beleműteni az új alkatrészt a régi berántóba, mert ennek van pluszban két csavarja, ami a tartályvédőt felfogja, és az belecsavarozódik a berántóba, úgyhogy másfajta nem is talál. De nem is baj, így legalább megmarad a gyári állapotában, senki meg sem mondja, hogy volt babrálva vele. Ügyesen levesszük. Még van két csavar alól, amiről beszéltem. Azt kivesszük. Kivesszük a csavarokat. Még marad egy csavar. Azt is kivesszük. Úgy, az utolsó csavar is. A berántót most már le lehet venni. Szépen, hogy le kell venni. És ott van, látszik, hogy ezek meg vannak kopva. Emiatt csúszik meg, és nem mindig forgatja rendesen a motorot. Látszik, hogy nem olyan éles az újhoz képest, mindjárt meglássátok, hogy eléggé kopott, és ki kell cserélni, hogy normálisan lehessen beindítani. Nem mikor legjobban kell, akkor nem tud elindítani. Azok a kutyák, azok elkopnak egy idő után, úgyhogy ki kell cserélni, azon nincs amit javítani. Szét fogom szedni az ujjat, kiveszem a közepit, majd nem sokára egy rövid vágással visszajövök. Én ezeket közben szétszedem, és akkor folytatjuk, hogy hogyan kell visszatenni az új alkatrészt a régi berántóba. Na, sikeredett szétszedni, most folytatjuk tovább betenni az új cserealkatrészt a régi berántóba. Azt csak egyféleképpen lehet betenni. Van egy nút, ami bele kell akadjon a rugóba, és akkor bele fog cuppanni, mikor a helyén van. Meg kell jó figyelni, úgy, bele is cuppant, jön az alátét, és a csavar. Azt vissza fog kelleni, húzzuk, csak kicsit elég nehéz visszakapatni, mert közben még nájlont is tartani, nem mozduljon el. Az egy nájlonba csavarodik vissza, elég nehezen szokott visszakapni, de megpróbáljuk még egyszer, hát ha jobban sikerül másodjára. Megpróbáljuk visszatenni, és egy ujjal egy kicsit rásegítünk. Hát ha jobban sikerül, de most se. A harmadjára még egyszer megpróbáljuk. Egy picit még kínlódunk vele, de valahogy csak meg lesz. Több mint valószínű most belé kapott. Igen, belé van kapva. Úgy nagyon jó. És meghúzzuk, nem túl erősen, nem túl gyengén. Ez tartsa össze az egész belét. Hanem nézzük meg, hogy jó-e. Nagyon jó, nagyon szépen visszahúzza a kötelet. Ez nagyon jó lett. A régi nylont azt visszatesszük az új berántóba, azt még eltesszük, esetleg egy rugó,
vagy valami, ha eltörik a régiből, akkor azt át lehet tenni. Azt nincsen miért még eldobni egyelőre. Azt visszatesszük az alátétet ennek is. A csavart. Lássuk, ebbe gyorsabban sikeredik belekaphatni a csavart. Na, ebből egyből sikerült. Azt meghúzzuk egy kicsit. Ez már mindegy, hogy húzzuk meg, csak épp, hogy tarts össze a belét. És akkor megpróbáljuk visszatenni, egy gyors vágás után érkezünk. Na, fogjunk neki, akkor tegyük vissza a berántót. Ügyesen megnézzük, mocsok, valami fűszál ne legyen oda becsípődve. És próbáljuk meg visszatenni a helyére. Ezt elég érdekes visszatenni, mert a motorot is meg kell egy kicsit forgatni, hogy a kutyák azok úgy álljanak, hogy a körmökbe tudjanak belekapaszkodni. Ez egy elég érdekes folyamat, de finoman kell nyomni befele is, meg húzogatni a berántót, de csak finoman, hogy valamit összetörjünk, és be fog kapni majd a helyére. Nem olyan vészes, de egy kicsit macerás. Sok gyakorlat teszi a mestert, de vissza lehet tenni. Na, tegyük vissza akkor a csavart. Ugye azt mondtam, hogy ez a berántó, ez muszáj megmaradjon a gyári, mert hogy alól van két felfogatás. Úgy oldották meg, hogy a tartályvédőt azt belé csavarták a berántóba, emiatt ezt meg kell tartani. Úgyhogy muszáj lesz így megoldani. De így legalább senki meg sem mondja, hogy volt járva vele. Ugyanúgy működik, mint eddig, minden a gyári rajta. Nem változtattunk semmit se. Próbáljuk meg visszakapatni. Arra vigyázzunk, hogy a menetet ne futtassuk meg. Elég könnyű géppel megfuttatni a menetet, mert nem érzünk, vagy slégen belehajtani. De megoldjuk. Betesszük a másik csavart is. Kicsit kell húzogatni erre-arra a védőt, hogy engedje oda a lyukhoz, hogy lehessen bekapatni a csavart. Úgy. Fordítsuk vissza. És próbáljuk meg akkor. Vagy nem, inkább tegyük be mind a 4 csavart még. Nehogy kiszökjön a helyére, akkor van nehéz visszatenni. Hanem megint akkor le kell venni az egész berántot, újra bepattintani a helyére. Tegyük vissza a csavarokat. Húzkáljuk meg. Óvatosan, hogy ne repesszük el, mert ez mégis nájlonba megy vissza. Van egy fém buksa benne, amiben menet van. Azokat nem kéne kihúzni. Úgy. Azt is, és még van egy csavar. Kicsit leellenőrizzük, hogy csavarok legyenek jól meghúzva. Ez nagyon fontos, mert hogyha nincsenek meghúzva a csavarok, akkor megint nagyon könnyen el tud kopni az a nylon benne, mert hogy ő amúgy próbálja feszíteni is magát, ahogy húzzuk a kötelet. Úgyhogy azokra oda kell figyelni, hogy a csavarok jól legyenek meghúzva. Nem túl erősen se, de becsülettel legyen meghúzva. Mindegyik csavart átnézzük, mindig átnézzük a csavarokat, nagy valamit kifelejtsünk, és akkor lássuk. Na, most már elég jó. Nem szökik át. Ha tetszett, amivel foglalkozok, akkor kövess be, és figyeld a következő videókat.